festészet története mindig is új utakat nyitott a képzelet és a valóság között. A 20. század elején született meg a szürrealizmus, ami feltárja a tudatalattit és elmossa a határokat az álom és a valóság között. Salvador Dali és René Magritte képei például világhírűvé váltak, és a képzelet szabadságát hirdették. De mit jelent a szürrealizmus napjainkban? Kortárs magyar festőművész Ducsay Zoltán alkotásaiban a szürrealista elemek és saját víziói találkoznak. Ismerjük meg az ő művészetét és az általa megálmodott szigetvilágot, amit úgy nevez Helioland. Szoktam mesélni ezt a sztorit, hogy volt egy alkalom, hogy festettem az erdőrészletet, és amíg a látványhoz hasonlított a kép, addig nem voltam elégedett a képpel. Amikor már elégedett voltam a képpel, azt mondtam, na ez mint kép tök jó, akkor már semmi köze nem volt a látványhoz. Tehát plusz formákat, színeket belevittem, kicsit ilyen félig meddig absztrakt lett a dolog, szóval mint kép úgy szépen összeállt. És akkor hát rájöttem, hogy nekem fölösleges kimenni természetbe festeni. Mindig saját formákat rajzolgattam, tervezgettem, szóval ez egy ilyen belső fantázia világ, ami hát nagyon hosszú évek alatt alakult ki, tehát igazából azt tudtam sok-sok kísérlet során, hogy azt tudtam, hogy mit nem akarok csinálni. Azt, hogy mit akarok, az teljes ismeretlen út volt. Én alapvetően mindig kicsit ilyen szürreális irányba gondolkodtam, és úgy gondoltam, hogy ez egyfajta szürrealizmus, leginkább ahhoz áll legközelebb. Egy ilyen nagyon vidám és színes képi világot csinálok. Van egy ismerősöm, aki jártas a művészettörténetben, és azt mondta, hogy hagyd már fenébe ezt a hülye szürrealizmust, ez egy ilyen szakzsargon, mondd azt, hogy mesevilág. Aztán hát először engem ez kicsit úgy mesevilág, de végül is tényleg az, tehát egy fantáziavilág, nincs rá jobb szó. Sok olyan formám van, ami skiccek, vázlatrajzok formájában jött elő. Jellemzően gömb, organikus, növényszerű dolgok, amik akár a valós életből is jöhetnek. Például volt egy olyan eset, arra emlékszem, kislányom olyan 5-6 éves körül volt, és itt a környéken van egy olyan fák között egy olyan füves rész, ahol nem a szokványos fű, hanem ilyen nagyon kis, ilyen pázsitszerű, vagy mohától nagyobb kis füves rész volt, és aprócska, 2-3 centis olyan növények, hogy kis golyócska volt, vagy golyószerű forma, és ott bogarázgattunk, hogy de szépek ezek, meg de érdekesek, ilyen kis mikrovilág, és az jutott eszembe, hogy ezeket föl kellene nagyítani ilyen 4-5 méteres fákká. És van is olyan képem, ami kicsit ahhoz hasonló, tehát ilyen koncepcióból született, hogy gigantikusra megnövelt formák, amihez persze kell az, hogy ez a világ, amit én ábrázolok, itt egy kicsit kisebb a gravitáció, meg egy kicsit lebeg minden, és hát mondtam, nem a látott formákat ábrázolom, hanem kreálok magamnak formákat, növényeket, különböző alakzatokat. Én annak idején eldöntöttem, hogy amit tutira nem szeretnék, hogy én tájképeket fessek. És visszamászott az ablakon, csak olyan tájakat festek, aminek én vagyok a rendezője, kreátora, tehát saját formákat, saját ötleteim alapján én rendezgetem el. Nagyon sok kép ötlete úgy jön, hogy festek egy képet, ami az előző képből jött, és festés közben azon töröm már az agyam, hogy ezt a formát nem így, hanem amúgy, nem ilyen színnel, hanem olyan színnel, meg más elrendezésben, egy új képen majd hogy fogom megfesteni, aztán vagy összejön az a kép, de van olyan persze, hogy hát nagyon sok ötletem nem készül el időhiány miatt. Ezek
ilyen spontán jött, mondjuk ugye ilyen tudatalatti, tehát ösztönös formák, és amikor a kép készül, akkor már egy ilyen racionális kompozícióépítés benne van. Tehát formailag megtervezem a képet, úgy helyek közel, persze van, hogy menet közben attól is eltérek, a színek meg úgy jönnek, tehát elkezdek egy színt, és az úgy adja magát, hogy épül a többi, tehát a színeken nagyon nem szoktam gondolkodni. A festményeimen én nem használok perspektívát, illetve hát csak levegő perspektívát használok, tehát hogy a háttérben, hátrébb lévő dolgok azok haloványabbak, vagy valamilyen a háttér színéhez közelítenek. Vonalperspektívát nem használok, hanem frontális ábrázolást csinálok, de ez már a kezdetektől így van. És azok az épületek, amiket festek, persze úgy fölmerült bennem többször is, hogy ez vajon térben hogy néz neki, milyen lenne ez egy háromdimenziós formában, és azért kezdtem el építeni ezt a háromdimenziós dolgot. Tulajdonképpen ugyanaz a formarendszer, de más 3D-ben, mert több oldala van, és izgalmas, de ugyanakkor nagyon hosszadalmas és nagyon munkaigényes dolog. Úgyhogy hetente nem tudok újabb és újabb 3D-s munkákat csinálni. Ezek ilyen érzések, hogy most egy képet én mitől tartok jónak, de vannak olyanok, amik jól összejönnek számomra, és vannak, amik nem. A képzőművészetén belül sok technikát megismertem, megkísérleteztem, igazából ez maradt nekem, amit művelek, tehát az olajfestés és a részkarsz technika, ami leginkább nekem testhez álló, amiket én kristályi virágoknak nevezek, azon is ott van, meg hát azon is, tehát nagyon sok képen, meg olyan technikai megoldások, amik ezek a fóliázással, ilyen kristály, leginkább talán ezen látszik itt jól, tehát bele is dolgozok még pluszba, szóval egy kicsit ilyen mint a kristály, csiszolt kristály, valami olyasmi hatása van. Amikor én kezdtem a festést, akkor még igazából az akrilfesték nem volt annyira. Bár festettem akrillal is, tehát a legelső festményeim egyike akrillal készült, de valahogy az olaj, a finom illata, a terpentin szag, meg inkább az, hogyha egy festményt ott hagyok félkészen, akkor pár óra múlva, vagy adott esetben a következő nap is onnan tudom folytatni, ahol abba hagytam. Akrilfestékkel, ha időnként festek, zavar az, hogy nem tudom úgy összedolgozni a színeket, ahogy én szeretném, mert már közben megszárad. Meg hát vannak olyan képeim, amiket ezt a kettőt úgy előszedtem, amiktől úgy nagyon nem szeretnék megválni. Ez a két festmény azért fontos, ez a magányos utazó 1-2, mert egy kicsit ez egy ilyen metaforikus arckép. Én egyfajta ilyen remete vagyok, átvitt értelemben. A művészeti életben is az vagyok, meg úgy egyáltalán én gyerekkoromban is remete akartam lenni. Nagyon sok ember foglalkozik művészettel. Ez egyfajta ilyen önismereti, ezoterikus, spirituális út. Sokaknál, mások persze különböző aspektusokból készíthet valaki festményeket, de én igazából ezt gondolom fontosnak, hogy a festészet az egyfajta meditáció, és ezen keresztül úgy önismeret, hogy nem az a fajta önismeret, mint amit tanfolyamokon keresztül lehet megvalósítani, de egyfajta bensőnknek a felfedezése, a tudatalatti tartalmaknak az előhozása.